A bújtosi szabadidőcsarnok felújítási munkálatai közben zúzott halálra egy munkást egy nagy tömegű gerenda 2015 novemberében, ebben az évben 86-an, 2016-ban pedig ennél valamivel kevesebben 80-an haltak meg ilyen balesetekben Magyarországon. Az összes munkabalesetet tekintve a 2013-as év volt a vízválasztó, ettől az évtől kezdve ugyanis minden évben emelkedett az ilyen esetek száma. Tavaly például 23.003 napon túl gyógyuló sérüléssel járó munkabaleset történt az országban. A szakemberek szerint a baleseti okok közt leggyakoribb a figyelmetlenség, a mechanikai veszélyforrások elleni biztonsági berendezések hiánya, működés képtelensége, az egyéni védőeszközök hiánya vagy viselésének elmulasztása, hangzott el a megyei kormányhivatal munkavédelmi nyílt napján. A ágazati besorolásból, hogy mely ágazatok azok, amelyben a legtöbb munkabaleset történik, első sorban a feldolgozóipar, a gépipar, a fuvarozás, tehát a szállítmányozás, mezőgazdaság, és az oly állított építőipar az szerencsére, tehát az összmunkabalesetek számánál a végén kullog, viszont a halálos balesetek tekintetében pedig ez a rész ez megfordult, tehát az építőipar van elől, ott, ahol súlyos és halálos balesetek történnek, az főleg építkezés, utána szintén a feldolgozóipar és a gépipar. A fórumon gyertyagyújtással és egy perces csenddel emlékeztek meg a munkahelyi balesetek következtében elhunyt munkavállalókról. A fórum ezután munkajogi kérdésekről szóló előadásokkal folytatódott, amelyek érintették az érvénytelen vagy színlelt munkavállalói szerződéseket, az ezzel kapcsolatos leggyakoribb formai hibákat, de szó esett a fekete foglalkoztatás jelenlegi helyzetéről is. Gyakorlatilag azt tudom mondani itt a Nemzetgazdasági Minisztérium adatai alapul véve, hogy egy olyan 12% az átlagos létszáma a foglalkoztatottak tekintetében, aki így módon a fekete foglalkoztatással érintett. Gyakorlatilag ez évek alatt egy stagnáló létszámot jelent. Egy pici mértékű romlás következett be a 2016 évre vonatkozóan. A fórum résztvevői előadásokat hallgathattak meg a munkabalesetek bírósági megítéléséről, valamint a munkavédelmi hatáskörök ellátásában bekövetkezett változásokról is.